Kevesen ismerik azt a tragikus sorsú, tehetséges nyíregyházi fiatal fotóst, Mikita Viktort, aki előtt nagy művészi pálya kapui álltak. Mikita Viktor 1956-ban született, és már gimnazista korában elkezdett fotografálni. A helyi kritika a 80-as években erős pártbizottsági nyomásra piszkos, ízléstelen képeknek titulálta fotóit. Elkeseredésében diszidált Amerikába, majd néhány évvel később csalódottan visszatért. 1994-ben tragikus körülmények között vesztette életét. Képeit, mint ahogy őt magát is, méltatlanul felejtették el ezidáig. Ma a képek beszélnek, még hozzá azt mondják, hogy ma bizony ez nem csak egy emlékkiállítás, hanem egy olyan kiállítás, amely egyben elégtétel is. Mikita Viktornak, aki én azt gondolom, hogy a képeket nézve igen, megérdemli már. És megérdemeljük mi is, hogy a saját lelkiismeretünkkel is elszámoljunk a mai napon, mert hogy elégtétel nekünk is. Hogy itt lehetünk, tisztelekhetünk előtte, nézhetjük a képeit. A művész génjeit unokája örökölte, ennek a 4-4 képnek a hasonlósága bizonyítja ezt. Az egymás alatti fotókat Mikita Viktor unokája készítette anélkül, hogy látta volna az eredeti képeket. A mellettük elhelyezett fotókat pedig maga a fotóművész. A 80-as évek elejének kiemelkedő tehetsége volt Mikita Viktor. Az akkori kortársak közül ő képviselte a legprogresszívebb vonalat, emelte ki a megnyitón Boros György. Viktor emlékére rendeztük ezt a kiállítást. Elég egyszerű volt a válogatás, mert azokat a képeket állítottuk ki, amik készen voltak. Minden képet ő csinált meg saját kezüleg, és abban a korban, amikor készültek a maguk a képek, az egyik cikkben, ahol méltatták a fotóklubot, és visszaemlékeztek a Mikita Viktorra, azt írta a Kincses Károly, hogy szerinte kétségkívül ő volt közöttünk a legtehetségesebb. És hát is talán ezek a képek megmaradtak az archívumban, most Eszternek adtuk, és nagyon szeretnénk, ha leporolnánk az emlékét. Az emlékkiállítás december 17-ig látogatható a Pál Gyula teremben.